Számomra az egyik legérdekesebb jelenség a biológiában, hogy hétköznapi élethelyzeteink egyetlen számottevő életveszélye során, amit naponta megtapasztalunk az autóvezetés során, hogy fordulhat elő, hogy elbambulunk. A gépies viselkedés volna vajon a célra vezető a tudattalan szerint? Mi történik ilyenkor? Elevenítsünk fel egy olyan élethelyzetet, amiben valószínűleg sokan már többször beleestünk, hogy elbambulunk autóvezetés közben, és az eredetileg tervezett útiránnyal ellentétben egyszer csak a munkahelyünkön vagy az otthonunk felé vezető úton eszméltünk újra önmagunkra, vagy tértünk magunkhoz, és nem vettük észre, hogy hogy is kerültünk oda, miként kerültünk ebbe a helyzetbe, hogy letértünk az eredetileg tervezett útról. Vagyis ilyenkor a tudattalan egy jól ismert útvonalon vitt minket valamerre, a tudatos megerősítés hiányában. A tudattalan célja tehát ilyenkor is a jól ismert helyzeteknek az újra létrehozása. Mi ennek a célja? Ha emlékszünk arra a példára, hogy az életvédő mechanizmusok kialakulásánk idején valamiféle életveszéllyel lépten nyomon találkozhattak az élőlények, és ezért szívesebben választottak olyan élethelyzetet, amit már ismertek, olyan életveszélyt, amivel már viaskodtak, és túlélési módot találtak rá, annak reményében, hogy így csökkenhet a túl nem élhető életveszélyekkel való találkozás. Például inkább egy struccal viaskodtak, vagy egy kígyóval, mert addig sem ette meg őket egy medve. Így hangzott a korábbi videóban a végtelenül leegyszerűsített példa. Hogy néz ki ez napjainkban? Hogyan vonható párhuzam a biológiai célok és az életünket megkeserítő nehézségek között? Vegyünk például egy rendkívül hétköznapi és sajnos gyakori példát, a békés, boldog családi élet vágyára, vagy a békés párkapcsolat vágyára, amit minduntalan visszálykodások színesítenek. Mi történik ilyenkor? Az eredeti célunk egy békés, boldog párkapcsolat, vagy családi idilli kapcsolat a családtagjainkkal, de ha nem kap ez az igény, ez az eredendő cél elegendő számú tudatos megerősítést a hétköznapjainkban, akkor a tudattalan azokhoz a mintákhoz nyúl, amelyek rendelkezésére állnak, és ha például a családtagok többször túléltek, vagy a felmenők háborús életveszélyeket, a tudattalan a már ismert viselkedési mintákat fogja preferálni, és sikerrel létrehozza a viszályt és a háborús körülményeket otthonunkban. Nem mindegy tehát, hogy megismerjük-e a családunk múltját és az életveszélyek eseményeit több generációra visszamenőleg, és párhuzamot is érdemes vonni az életviteli problémáinkkal. Éljünk okosan, problémáink okát felismerve és keresve, éljünk tudatosan, működjünk együtt a tudattalannal.